Ez tökéletes lefelé, felfelé ugratni, kanyarodni mindenhol vele. Sziasztok! Cseh Gábor vagyok, hogy többen a bringázásból ismertek Füli. 11. kerületben nőttem fel egy nagy társasházban, ahol a srácok, az idősebbekkel igazából a kertben, meg ott a környéken nagyon sokat bringáztunk. Ugratót építettünk fából, meg egymást ugráltuk át, meg ki tud messzebb ugrani le a lépcsőről, meg ilyeneket játszottunk. Hát mivel akkoriban jött ki a New World Disorder és Cranky sorozat, így nagyjából ezen nőttünk fel a haverokkal, úgyhogy túl sokáig nem maradt egyben szegény bicikli, mert azt hiszem egy év alatt 3-szor törtem el. A 2000-es évek elején versenyeztem downhillbe és duálszalonban. Most már így közel 40 éves koromra így maradt ez a mountain bike, mint szerelem. Főleg amióta az elektromos bringák meghódították itt a piacot. Hát akkor közel 7 éve nyúzom őket. A sok extrém sport után mostanában ez a legfőbb hobbi. Ez a nyakas, ez egy nagy favorit. Főleg azért, mert ez egy tudom, a legális pálya, és itt azért nyugodtan lehet biciklizni. Mindenki számára van megfelelő pálya, szerintem egészen a kezdőtől a haladókig mindenki megtalálja azt a pályát, ami a saját technikai felkészültségéhez mérten adható és elnyeri tetszését. Támogassátok őket, nagyon fontos, hogy ők itt minden erőt beletesznek, hogy tök jó pályákat építsenek nekünk. Leírásban megtaláljátok majd ehhez szükséges információkat, hogy kinél, hol lehet, milyen szinten. Szóval ősszel kitaláltam, hogy így közel 40 fele szeretnék egy új bringát, ami ez az Uno Mit. Ennél a biciklinél az az egyik nehézség, hogy ez egy spanyol márka. Barcelonában van a központjuk. Nagyon sok vázat terveztek már különböző gyártóknak, majd megcsinálták a saját márkájukat, az Unnót. Ha jók az információim, akkor mindösszesen 400 darabot gyártanak egy évben. Így jelenleg elég lehetetlen beszerezni még ezeket. Itt ennél a bringánál nem az van, hogy bemegyünk a boltba és válogatunk, hogy melyik szín, meg melyik méret legyen, és mindegyik sarkon van bőle 10 darab, hanem elég ritka, és nehéz még egyelőre beszerezni őket. De az abszolútos srácoknak köszönhetően egy érkezett, úgyhogy itt van. Haveroknak most már egyre erősebb bringáik vannak, és az SL-lel nehéz volt a lépést tartani velük. Úgyhogy kellett egy olyan, amivel azért fölfelé is tudom tartani a tempót. Úgyhogy nekem az volt a fő problémám a nagymotoros biciklikkel, hogy nehezek. És itt jött a képbe a DJI Avinox rendszerű biciklik, amik ugye egy nagyon kompakt rendszer és nagyon könnyű súlyjal, és az Uno csinált ebből egy enduro biciklit, ami 21 kg-os súlyt tud a 800 wattórás aksival, ami félelmetesen jó eredmény, és szerintem nem is tudok nagyon más olyan gyártót, aki enduro geometriát csinálna ilyen súly és wattóra adatokkal. Na most ez a bicikli meg a 2-1-be, de egy 2025-ös Uno Meet részverzió. Tehát SL súlyban van, pedálok nélkül 20,97 kg, így ahogy mérve van, pedállal 21,3-21,4. Kijött a DJI-nak ez az Avinox rendszere, akkor az Uno úgy gondolta, hogy lecseréli a Bosch-t is, és belepakolja ezt a motort és ezt a technikát, hiszen ez az egyik legkompaktabb e-bike rendszer, amit jelenleg lehet kapni, és a kompaktság mellé társul talán az egyik legerősebb motor. Elmebeteg módon tud fölfele tolni. Ez egy 2,52 kg-os motor és egy 3,7 kg súlyú 800 wattórás aksiból áll. A motornak a csúcs teljesítménye az 1000 watt, amit nem csak boostban, hanem most már akár turbóban folyamatosan is tud.
emellé 105 Nm párosul turbóban és 120 Nm-t tud boostban, színes integrált kijelző a vázban, illetve vezeték nélküli bluetooth-os irányító rendszer, amit a kormányról tudok állítgatni. Ugye a részverzió, ahogy kiveszed a dobozból, 22,2 kilót mértünk rá, és én ezt szerettem volna egy picit lecsökkenteni, úgy, hogy nincs feláldozva azért a teljesítmény és az endurós felhasználás. Igazából a kerékszett, ami más lett rajta, DT240-es agyakat kapott, hátul egy DT alufelnit, elől egy karbon rovál felni van benne, ugye ez egy mullet setup, elől 29, hátul 27 fél, Maxxis gumik. Most jelenleg télen elől shorty, hátul DHR2. Itthonra szerintem ezek az Exo Pluszos gumik tökéletesek, főleg úgy, hogy insert van elől hátul benne. Ami még változott, kapott egy karbon pálcás SQ Lab nyerget, illetve egy karbon title kormányt. Shimano XTR-re esett a választás. Ez az új XTR, ami idén jött ki. Megvan benne ez a Shimano-s on-off feeling, egyből harap, nagyon erős, és súlyban is azt hiszem 250 grammal könnyebb a két fék, mint a néven. Amit még fontos talán megemlítenem, hogy nem ezzel a villával, pontosabban nem ilyen színű villával jött, amit a Herceg Balázsnak köszönhetően kicseréltünk. Nekem volt régről egy ilyen pisztácia színű limitált villám, és ebből csináltunk egy olyat, hogy megkapta a Grip X2 tetejét, a csillapítását, de a pisztácia limitált lábbal. Az Uno Myth, ez egy karbon bicikli, karbon váz, elől hátul mindene. Elől 170 mm, hátul 160 mm a mozgás, hogy teljes endurós geometriája van, 63,5 fokos fejcsővel. Ez egy S2 méret, ami nagyjából más gyártóknál ez az ML közöttinek felel meg. 460 mm-es reach, 1260 mm-es tengelytáv. Ez tökéletesen passzol az én méretemhez, én 179-180 cm vagyok. Nem szeretem a túl hosszú bicikliket, ez tökéletes lefelé, felfelé ugratni, kanyarodni mindenhol vele. Ez egy teljes autós kővédő fólia, amit ez a bicikli kapott. Ezt a Bike Shieldnek köszönhetően van rajta. Ez egyébként elérhető az Absolut Sportban is, sőt náluk van azt hiszem különböző megoldás arra is, hogy ez a do-it-yourself-es ride wrap, vagy csak ilyen csíkokat raktok föl. Nagyon ajánlom mindenkinek, mert tényleg az ilyen apró karcoktól, kavicsoktól, esésektől megvédi a biciklit. Főleg amikor szállítod, és az enyém mindig akkor sérül, amikor valami felvonóba bepakolom, és neki támasztják, és mire felérünk, addigra összekarcolódik, meg kopik róla a festék, úgyhogy ezekre kiváló. Szóval érdekel titeket ez a DJI rendszer, nézzetek be az Absolut Sportba, mert érkeznek ilyen biciklik hozzájuk, én úgy tudom. Illetve van a DJI-nak, ugye amikor bemutatták ezt az Aminox rendszert, az M-Flow-ja, az M-Flow márkát, azokat is megtaláljátok most már az Absolut Sportban. Az ugyanez a motor, ugyanez az akkumulátor, inkább egy trail túrázós geometriával, ami még könnyebb súlyt ígér, de ugyanez a brutál erő van benne. Illetve Unók is fognak érkezni hozzájuk tavasszal, ha jól tudom. Úgyhogy keressétek a srácokat, mert tényleg nagyon segítőkészek, és mindenben a rendelkezésetekre állnak. Gyertek ki a Nyakasra is bringázni, nézzétek meg a pályákat, támogassátok a srácokat, mert rettenet, nagyon jó pályákat csinálnak, úgyhogy tényleg zseniális minden. Köszönet nekik is, köszönet az Absolut Sportnak. Gyertek bringázni, sziasztok!